az idő kezdete után valamivel, de közelebb a mosthoz, mint hinnénk, három hatalmas sárkánytól fordult ki a világ. Mindenfelé a szomorúság volt az úr, az emberek úgy érezték, minden egyre csak romlik. Pedig nem volt ez mindig így. Hiszen még sokan emlékeztek, hogy azelőtt egy öreg király uralkodott, akinek volt három lánya, és akiket mindennél jobban szeretett. Történt azonban egy nap, hogy egy messzi birodalomból ide tévedt három gonosz sárkány, s a király lányait elrabolták, s magukkal vitték az alvilágba. A királyon ekkor olyan égtelen búbánat lett urrá, hogy semmi másra nem tudott gondolni, csak elveszejtett lányaira. Élt azonban ebben a birodalomban egy gyönyörű, táltos fehér ló, aki suhamba vágtatott földön és égen. Ez a ló egyszer csak megáldatott, és ellett egy még nála is gyönyörűségesebb fiút. Nagy gondoskodással nevelte hét esztendeig, majd azt mondta neki. Látod, fiam, azt a nagy fát? Húzd le annak a kérgét. Próbálkozik fehér lófia erőst, mert hogy ez volt a fiú neve, de csak nem boldogul. Akkor az anyja tovább nevelgette még hét évig, és ismét próbát tett vele, de fehér lófia ismét felsült. Hanem újabb hét év után lerántotta a fakérgét úgy, hogy annak hangja, híre messze földre is elhallatszott. Ekkor édesanyja búcsút vett tőle, és útnak indultak mindketten. Fehér lófia a földön, édesanyja az égben. Megy, mendegél fehér lófia, egyszer csak egy sűrű, sötét erdőbe ér. Ahogyan ott bódorog, egyre hangosabban, egyre tisztábban hallja a recsegő, ropogó hangokat. Akkor felbukkan egy óriás ember, aki bizony a fák kérgét nyűvi ilyen szilajon. Jó napot adj Isten! Köszönti fehér lófia illendően. Hát te meg ki vagy, és hogy merészelsz az erdőnbe jönni? Kérdezi fanyűvő. Fehér lófia a nevem, és bizony épp idehozott a lábam. Na, ha idehozod, nem is visz innen tovább. Feleli amaz, és azzal megfog egy fatörzset, fejen kólintja fehér lófiát, hogy majd belenyekkel. Hanem amaz rögtön felpattan, és egy bottal úgy visszakólint, hogy emez a nyomát meg élete végéig magán viseli. Már látom, erősebb vagy te nálam a híres fanyűvőnél. Fogadj szolgálatodba, hadd tanuljak tőled, és én hű társad leszek búban, bajban. Fehér lófia kezet rázott vele, s azzal ketten mentek már tovább. Ahogy így mennek, mendegélnek, egyszer csak magas hegyek közé érnek, s ott is nagy csattogásokat, kerregéseket hallanak. S ahogy közel érnek a hang forrásához, hát látják, hogy egy még óriási ember morzsolja a köveket. Hallod-e te kőmorzsoló? Nem hagysz békét azoknak a hegyeknek? Vigyázz, oda megyek, azt én görgetlek meg téged! Lássuk meg, ki tud több követ morzsolni fél nap alatt, s azért legyen a dicsőség, mondta kőmorzsoló. Rááll erre fehér lófia, s kőmorzsoló rögtön neki is kezd kézzel, lábbal morzsolni a köveket, ahogyan sok-sok éve teszi már.
Fehér lófia bezzeg fanyűvő segítségével egy olyan elmés szerkezetet épít, amivel fele annyi idő alatt két annyi követ morzsol le. Már látom, elmésebb vagy te nálam a híres kőmorzsolónál. Fogadj szolgálatodba, hadd tanuljak tőled, és én hűtársad leszek búban, bajban. Fehér lófia kezet rázott vele, s azzal hárman mentek már tovább. Ahogy így mennek, mendegélnek, egyszer csak a hegyek mélyébe érnek, s ott is nagy csengésbongást hallanak. S ahogy közel érnek a hang forrásához, hát látják, hogy egy még hatalmasabb ember gyúrja a vasat. Elege van fehér lófiának a sok verekedésből, furfangból, hanem így szól hozzá. Hallod-e, vasgyúró? Több a kettő az egynél, a négy meg a háromnál. Állj be közénk és meglásd, ha te velünk, mi is veled, és így bármit elérhetünk. Tisztelem a munkád. Nagy öröm lenne, ha megtisztelnél barátságoddal. Vasgyúró így felel. Hozzám a híres vasgyúróhoz soha még ilyen szépen nem szólott senki. Aki engem barátsággal hív, ahhoz barátsággal megyek magam is. Azzal kezet ráztak, s már négyen mentek tovább. Bandukolnak, míg nem rájuk borul az este, s ők egy barlang szájában vernek tábort. Nyugovóra térnek. Hanem másnap fehér lófia így szól fanyűvőhöz. No, te maradj itt, főzz kását, mi meg elmegyünk vadászni. Rotyog is az üstben az étel, amikor egyszer csak ott terem egy. Hát a jó ég tudja, micsoda. Kicsi, mint pokolban az áldás. Szeme vörösen villog, mintha csak parázsal lenne tele. Szakálla pókálós cafatként lóg alá fejéről, de olyan hosszan, hogyha abból kötelet fonnának, körbekeríthetnék a világ mindenséget háromszor. És a hangja még furcsább. Az én nevem Hícsígi! Kapanyányi vagyok! Hadd ide azt a kását, mert ha nem adod, a hasadról eszem meg! Kacagott egy nagyot fanyűvő, majd össze nem rázta a csontjait a nevetés. Bezzeg a kis szakállas manó, nem vette tréfára a dolgot? Ugrik egyet, lenyomja fanyűvőt a földre, s a tőt a földrácsot, a hasára tőve, a földrácsot, a hasára tőve, a földrácsot, a hasára tőre hagyja. Este, mikor jönnek haza a többiek a sikertelen vadászat után, kérik számon fanyűvőt, hol az étel?
Ha nem, amaz nem meri elmondani, milyen rútul járt. S a többiek ezért jól helyben hagyják. Másnap kőmorzsoló maradt otthon ugyanúgy járt, csak még nagyobb sebet kap a hasára. Egyedik napján fehér lófia marad otthon, s amikor jön hozzá is hétszűnyű kapanyányi monyók, rögtön megérti, merről fúj a szél. Megszólalni sem hagyja, megragadja a szakállát, és úgy kiköti egy fához, hogy az a fa kérgét kellett, hogy nyalogassa. Jön haza a másik három kárőrvendőn, s látják, hogy fehér lófia danolva kevergeti a kását. Menten leolvadt a vigyora képükről, mikor fehér lófia így szólt hozzájuk. Gyertek csak, mutatok valamit. Azzal vezette volna őket a fához, de látja, hogy az bizony sehol sincs. Követik a nyomokat, s látják, hogy a gonosz törpe szakállastúl, fástúl eltűnt a barlang mélyébe. A barlang mélyén hatalmas szakadék tátong. Tanakodnak négyen, mit évők legyenek. Míg nem fanyűvő, azt mondja. Fonok én egy erős kötelet és kosarat, ereszedek le, hadd menjek az az átok fajzat után. Ha azonban megrántom a kötelet, menten húzzatok vissza. Így is lett. Ereszkedik fanyűvő, de alig fogyott valamennyi a kötélből, már rángatja erőst. Próbálkozik kőmorzsoló is, alig ér picit tovább, de rángatja ő is a kötelet, hogy az majd bele nem szakad. Vasgyúró már tovább bírja, de végül holtra vált arccal csak a többiek mellett köt ki ő is. Fehér lófián a sor, ereszkedik bátran. Olyanokat élt át közben. Elég legyen az hozzá, fehér lófia ha kissé megtépázva is, de végül megérkezik az alvilágba. Száll a kosárból, s ahogy ott kódorog a kietlen tájon, egy kis kaibát pillant meg. Bemegy belé, s hát kit lát meg? Nem mást, mint hétszűnyű kapanyányi monyókot. Ott ül a kuckóban, kenegeti a szakállát, meg az állát valami fertelmesen büdös kenceficével, s a tűz felett egy nagy adag kásafő. Te Manó! Mondja neki fehér lófia. Csak hogy itt vagy! Fehér lófia egyszer csak akkorát ránt monyók szakállán, hogy az bizony búcsút int a törpe fejének. Ekkora pokol fajzatot elhagyja minden ereje, s még annyira megcsúful, hogy az öreg anyja is csak bottal merné bepólyázni. A kis szörny szülött könyörgőre veszi a dolgot. Hallod-e, fehér lófia? Tudom én, hogy nagy hős vagy te, és a híred után a szíved a legnagyobb. Kérlek, add vissza a szakállam, különben végem van. Abban van minden erőm. Vívódik magával fehér lófia. De a szíve legyőzi az eszét, és visszaadja hétszűnyű kapanyányi monyóknak a szakállát. Irgalmadért, hála, elárulom neked, hogy innen nem messze lakik a ház.
herce kisasszonyt. Ha megszabadítod, meglásd, megváltozik a világ folyása, s ne feledd, nem minden arany, ami fénylik. Azzal, amint ezt elmondta, kis felhőcskévé válik, és vidám kacagással eltűnik az értetlen fehér lófia elől. Azzal fehér lófia útnak indul, és alig lép 7 mérföldet, hát bizony látja, hogy csillog-billog a távolban, rézerdőnek közepében, hatalmas hegy tetején egy réz vár. Annak a hegynek olyan meredek volt az ívelése, hogy csoda a vár megmaradt rajta. Ahogy közelít feléje fehér lófia, látja, hogy részcsőrű madarak repkednek körötte mindenhol, és ami véletlen arra téved, arra azonnal lesújtanak. Tanakodik fehér lófia, de ha már az arca előre néz, akkor csak nem hátrafelé fog indulni. Le is csapnak rá a rézmadarak, de fehér lófia úgy arcélen csapja mindegyiket, hogy azok onnantól legfeljebb csak kakukkos madárként csipoghatnak tovább. Felér, a vár bejáratánál egy tűzvörös hajú, szépséges herceg kisasszony tűnik fel. Hol jársz, te bolond, ahol még a madár se jár? Az én uram a háromfejű sárkány. Bújj el hamar, jaj, ez ő! 7 mérföldről vágta haza buzogányát. Menekülj! Azzal, ahogy kimondta, már ott is terem a vörös sárkány. Milyen álmat fújt ide nekem a szél? Hanem, ha már ide fújt, a jó lesz tüzelőne. Azzal lángot lehel fehér lófiára, de az hamar kitér előle, megragadja a sárkányt, és a földbe döngölve lenyisszantja mind a három fejét. Lenyúzza a sárkány bőrét, és azt magára terítve így szól. Na, galambom, ez is megvolt, még sincs este. Gyere velem a felvilágra. Jaj, mennék én veled a világ végére is, hős vitézem. De ha itt kell hagynom a testvéremet, nem visz a lábam sehova. Nézz amarra! Látod ott azt az ezüst völgyet? Annak mélyén egy ezüst palotában sínylődik az én húgom. Bele is halnék, ha őt itt kellene hagynom. Szívesebben ment volna már fehér lófia a felvilágba, de ráállt a herceg kisasszony kérésére. Ahogy közelednek, látják, hogy az ezüstvárhoz beretvából volt verve a híd, s azok a beretvák úgy táncoltak, ugráltak, hogy azon halandó ember által nem mehetett. De fehér lófia leteríti a sárkány bőrét, és áttáncol a hídon egészen annak bejáratáig. Feltűnik egy ében fekete hajú, gyönyörűséges herceg kisasszony. Tudom én, mi áradban jársz itt, de menekülj! Az én uram a 7 fejű sárkány. Erősebb és 7-szerte furfangosabb te nálad. Nem járhatsz túl az eszén. Ja, Istenem, véget! Azzal, ahogy kimondta, már ott is terem a fekete sárkány. Az bizony nem kertel, rögtön fehér lófiára leheli lángját. Fekete és vörös úgy keveredik egymással, hogy azt sem tudni, melyik fej kihez tartozik. Az vörösen izzik, ez feketét izzaszt, a fekete meg izzik, s vöröset izzad. Thank you.
Egyszer csak végeterem, fehér lófia piheg egy nagy halom sárkány fejen. A betyárját, ez már bizony meleg volt. Gyere velem te is a felvilágba. Jaj, mennék én veled a világ végére is, hős vitézem, de az eszem veszteném, ha itt hagynám a testvérem. Nézz a marra, látod ott azt az aranyosan csillogó barlangot? Annak mélyén egy aranypalotában sínylődik az én húgom. Bele is halnék, ha őt itt kellene hagynom. Szívesebben ment volna már fehér lófia a felvilágba, de ráállt a herceg kisasszony kérésére. Ahogy közelednek a harmadik vár felé, látják, hogy az aranybarlang száján kígyók tekeregnek, pókok cikáznak, csúszómászó férgek rajzanak. Fehér lófia egy régi dalra zendít. Ahogy fehér lófia közelít a barlang szájához, a sok csúszómászó, izgőmozgó csúfadék csodák csodája menekülni kezd, és az aranyvár míves kapuja kitárul. Abban egy csodálatos aranyhajú herceg kisasszony tűnik fel. Oda döndül az aranysárkány, és egy hatalmas lángcsóvát fúj fehér lófiára. Tüzeli a sárkány fehér lófiát, ahogy csak bírja, az meg egyre jobban szorul, mint fában a szú. Akkor egyszer csak egy kis felhőcske száll a sárkány fejei köré, és az ettől lendületét veszti, meg zavarodik. Eszébe jut ekkor fehér lófiának, maga sem tudja miért. Mit mondott neki hétszűnyű kapanyányi monyók? Nem minden arany, ami fénylik. Erre felfénylik az aranysárkány mellén a szíve helyénél egy folt. Nem is kell neki több, odaugrik és belevágja a kardját teljes erejével. Galambom, nem esett bajod? Szaladt fehér lófiához a legkisebbik herceg kisasszony. Hát én édes rózsám voltam már kerek ebből is. De hogy én nélküled nem megyek már sehova, az is biztos. Meg is szakadna a szívem, ha én nélkülem te már bárhová is mennél. Azzal fehér lófia
szíve választotja, és a másik két herceg kisasszony szépen visszabandukolnak oda, ahol ő az alvilágba érkezett. A kosár ott áll most is, mintha csak az előbb hagyta volna ott. Fehér lófia beülteti a legidősebb herceg kisasszonyt, megrángatja jó erősen a kötelet, s a kosár emelkedni kezd, míg nem eltűnik a szem elől. Már csak hárman várakoznak, míg nem idővel megérkezik az üres kosár. Beleül a középső herceg kisasszony is, s elindul ő is fölfele. Már csak ketten várakoznak, míg nem megérkezik a kosár, és elviszi a legkisebb herceg kisasszonyt is. Már csak egyedül várakozik fehér lófia. Vár, várakozik. Miután fehér lófiát magára hagyták barátai, fájdalmában bolyongani kezd az alvilágban. Az orra adja az irányt, a lába meg a tempót. Egyszer csak pókoli vihar kezdődik, s ő behúzza magát egy sziklahasadékba. Akármilyen erővel is tombol a vihar, keserves sivítás üti meg a fülét. Kidugja fejét a hasadékból, látja, hogy nem messze egy fészekben három kis fióka szenvedi a vihart nagyon. Oda mászik, óvatosan ráborítja sárkány gúnyáját, hogy az őket védje a vihartól. Ezután elalél. Egyszer csak arra ébred, hogy egy hatalmas árnyék vetül föléje, s így szól valaki. Hogy merészeled bántani az én fiaimat? Egy hatalmas, félelmetes griffmadár ágaskodik fölötte. Meg ekkora grifffiókák. Ha ez igaz, mivel hálálhatom meg jó tettedet? Engem rútul elárultak. Az alvilágban itt hagytak.
Vigy engem a felvilágba, hogy igazságot kapjak. Neked megteszem, hanem erígy, védj magadhoz ételt, s ha oldalra hajlok, tégy a csőrömbe egy darabot. Ha nem teszel, levetlek. Fehér lófia éppen úgy tesz mindent, ahogy a griff parancsolta. Azzal útnak indulnak. Mennek már egy ideje, mikor a griff egyszer csak jobbra fordul, akkor fehér lófia egy kenyeret tesz a csőrébe. Utaznak tovább, mikor balra fordul a griff, és akkor meg egy oldal szalonnát kap. Így aztán hamarosan elfogy minden. Látják már a világosságot a fenti világból, mikor egyszer csak megint fordítja a griff madár a fejét. A fehér lófia nem tudja, mit tegyen. Belehal, ha fel nem jut, de étel már nincs több. Akkor kapja a bicskáját, kivág egy húst a saját lábából, s azt teszi a griff madár csőrébe. Azután megint fordul a madár, akkor a keze húsát adja neki. Érzi, nem bírja már tovább a sok fájdalmat. Amikor a griff végre földet ér, ő lecsúszik a hátáról. Somolyog fehér lófia, hogy legalább úgy hal meg, hogy még egyszer láthatja a napvilágot. Nézi a napot, nézi a griff madarat, s búcsút int fájdalmas életének. Ekkor a griff madár föléje hajol, megkönnyezi, s ahogy könnycsepjei a sebet érik, lám begyógyul fehér lófia minden baja, s hétszerte erősebb vitézként éled újjá, mint valaha. Megköszöni a griff madárnak, átöleli a nyakát, s azzal útnak indul mindegyik a maga világába. Ahogy sétál a szép mezőkön, egyszer csak egy gulya jön szembe. Ki ez a sok szép ökör gulyás, uram? Kérti. Hát, fanyűvő, kőmorzsoló és vasgyúró uraságoké. Ebből lesz a paprikás a lakodalmuka. Na eridj akkor, gulyáskoma, és mondd meg a te uraságaidnak, hogy fehér lófia tért vissza az alvilágból, és beszéde van velük. Nem tudja a gulyás, mit kezdjen magával. Jobbnak látja szedni a lábát. Meg is érkezik az uraságok elé, és elmondja az üzenetet. Há! Fanyűvő, kőmorzsoló és vasgyúró uraság az ijegységtől görcsbe rándultak. Kővé dermedtek, majd elvágódtak, mint egy vasrúd. Őket onnan már csak a temetőbe lehetett vinni. Hírét vette fehér lófia, hogy megszabadult a három árulótól. A királyi palotába sietett. Ott a nyakába ugrott a legkisebb herceg kisasszony, csókokkal borította szép orcáját. Bizony az öreg király is örvendezett, hogy a sok nyomorúság után így szép szerelmet lát végre, s a királyság nyűgjét más nyakába akaszthatja. Lett hát mégis a gulyából lakodalomra való paprikás, s bizony hét nap, hét éjszaka szólt a talpalávaló. Ám a vörös és ében fekete nővérek sem szomorkodtak. Távoli birodalmak délceg hercegei kérték meg őket, s így békesség költözött nem csak az ő lelkükbe, hanem az egész világra is. Eljött a vége, eljött.
hát az ének, mi ősünk terméket megszülettél. Nagyjá lettél, fából kérget repesztettél, a világnak neki mentél, nem is ettél, nem is ittál, és soha nem panaszkodtál. Örvendjen hát mindenki, ez a hős megérdemli. A nyűvő a képnél hagyott, hazudott, becsapott, és most halott. Hőmorzsoló keresztet vethet, keresztbe tett, ezért is veszett. Vasgyúró sem csengés bong, ütött neki is a végső gong. Ünnepeljünk emberek, boldog, aki itt lehet. Mézes kalács, puszedé, szóródjon sok konfetti. Hét szűnyű kapanyányi monyók, kása zabáló, pokoli szörmók. Megtanultad te is, hogy le nem győzhet el, mert nincs olyan rém vagy lény, vagy bármi szörnyetek, hiába részezőst arany, sárkány vagy góriát, senki sem győzheti le fehér lófiát. Téged érten sötét volt, ne korolódjon arra volt, és szórásunk robogjon, és szemünk se kopogjon. Magány majd beroppan ebbe, de Griffel lovagolt fel a fellegekbe. Hírére kiporszant a három jó barát, éles áll mindenki, fehér lóvja! Kapcsoljon most mindenki, ez a hős megérdemli, s ki a végre ő is meg a boldogságban áll.